Jó tanácsok ekcémásoknak. Első, ne engedd meg, hogy kiszáradjon a bőröd, mindig használj testápolót, használj Dr. Hertelendiker ekcémápoló krémet, hogyha nem vagy ekcémás, akkor is teljesen jó. Megelőzheted vele azt, hogy nagyon kiszáradjon a bőröd. 2. Kerüld a forróvizes fürdőket, kerüld a hosszú kádban pancsolást, egy gyors, langyos vizes tusolással meg tudod előzni azt, hogy nagyon kiszáradjon a bőröd. A 3. hogyha már kipirosodott, és ha már elkezdődött az ekcéma, és viszket, akkor nagyon fontos, hogy ne vakard. A vakarással tudsz hámsérüléseket csinálni magadnak, és utána szépen felülfertőződik nagyon gyorsan a bőr, ezért aztán használj Dr. Hertelendiker viszket és enyhítő hűsítőgélt, azért, hogy megelőzd vele azt, hogy véresre vakard a bőröd. Dr. Hertelendi Márti szakgyógyszerész vagyok, használjátok egészséggel a Dr. Hertelendi krémeket. Ha tanácstalanok vagytok, írjatok üzenetet Messengeren, képeket csatolva, és nagyon szívesen segítek a krémválasztásban. Sziasztok!